Na, szevasztok srácok, én Nadett vagyok. Csapassuk tovább a Hogwarts Legacy-t, ugye látjátok. Mardekárosak lettünk. Ezt nem halkítottam le. Hogy? Na! Észrevettem tegnap valami nagyon durva bugot. Ugye azután mentettem, leállítottam a streamet. Nézzétek! Ezeknél ott bizonyítékom van rá, hogy nem 1 órát. És ugye először 5 óra, tehát rögtön azután mentettem, hogy leállítottam, és akkor láttam, hogy 1 órát ír ki. Hát mondom, mi a franc? És vártam egy kicsit, és 5 óra 20-kor újra rámentettem, és még akkor is 1 óra volt. Úgyhogy nagyon-nagyon kíváncsi leszek, mert ugye tehát nyilván majd tudni fogjuk, hogy mennyit játszok vele, hogy ahhoz képest mennyi eltérés lesz a végéig. Na mindegy. De meg amúgy itt nem tudom, miért nem jelzi. Nem néztem meg semmilyen cuccot, amit kaptam nélkületek. De emlékszem, hogy itt volt valami. Nem tudom, hogy azt úgy... Ez a jó. Aha. Jó. Szia, Miau Wolfcross! Hello, hello, üdvözöllek! Jó. Tényleg, semmit nem csináltam. Olyan, mint egy függöny. Ezt szeretném, köszönöm szépen. Jó. Azt megnézzük, hogy... Jaj, na nyugi. Elvileg most van kijelölve. Itt azt írta, hogy... Vagy itt van a küldetés. Ezeket a... ugripontokat nem jut eszembe. Ja, hogy... Ja, tényleg, itt állunk az ajtónál már. Jó. Kezdés. Hopponálni tudunk, az. Here. Behind you. There is an open seat here. Mindenki minket akar, nézzétek meg. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Na, kusolni kell. Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with a passion and rigor requisite of such a challenge. Na. Now, everyone, please open your textbooks. 517-es, de ez nem az első óra. Az első oldalon szokott Can kezdődni, vagy anyone nem? here tell me the difference between the incantations of the Pillangók. color change and Hogy growth kapnak charms? levegőt azokba az üvegcsékbe? Anyone? Nincs könyvem! Anyone? I am afraid it is too late to study now. Hallod! Elvette the Nettinek summer a months must have really könyvét. taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do Magában you nevet. even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need mindenki of hülye. review. Everyone Úgy get into látszik. pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those Igen. textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Jaj, ja, hogy... Ui. Invito! Accio!
That is not bad. You are a swift learner. Ja, I see a lot of potential, és but mondta remember, már. potential is nothing without Onai. practice. Keep Onai. at it. You might just rival Miss Onai here. Onai. Ja, jól mondtam. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Go! De őt le Cica mosogatni. Cicu? Na? Jó, sikerült. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. Hmm? So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the No. test, right? Hát nem mindenki mosolygott, nem volt őszinte. Wow! Igen jó már, hogy így tud. Én fönnállok So már. why don't we have our newest student start us off? Hmm? Na, itt. Barátságos hang. Nektek mi a barátságos hangotok? Very simply, cast Jó, Accio on egyszerűen one of the használja a spheres trallala. and relinquish your Engedj el. charm at the last possible Legutolsó moment. pillanatban? De gondolom, hogyha think of this leesik, like akkor... gobstones, if you will. Basszatom a But pontot. instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall. Yes? Now, I could keep talking about theory all De day, akkor but fogd be, practice ne is beszéljél the egész best nap. professor. Show us how it's done. Jó. De gondolom, mindegy, melyiken kezdem. Mondjuk. That's it! De van, de nem is az utolsó pillanatban engedtem el, hanem bőven előtte. Hülye kamus. Akkor itt engedem most el. Most meg... Jó. Tudod? Én arrébb tudok. Hallod? Tehát, hogy így eltakarodnál az útból? Vagy hát, hogy így lássam, hogy... Splendid! Hát tökre nem egyformán gurulnak a kis golyócskáim. Mondjuk nem kis golyócskák ezek azért. Very good! Points to Slytherin! But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Őt is el fogjuk picsázni, hogy a Sebastian. Nehogy azt higgyétek, hogy nem. You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. De most... Nem Netti volt a neve? Most mi ez a... Na... Let us Vagy ez a see be... this. Tessék? Eddig is így beszéltél? Megkönnyebbült sóhaj. Nem azt szeretném, azt szeretném. Le tudom lökni a golyóját! Hogy itt golyómentesítsem egy kicsit a pályát. Na jó, nem rögtön izé, cheat-tel akarok nyerni. Try not to be nervous. Aj! You are doing quite well. Ott! Jó. De... Nehogy lelökd a golyómat! Here we go. Akkor hátba rúglak. Oké. That is how it's done. Milyen hülye zene van alatta? Á, most nézem, hogy az ott egy varázsló a pálca Not mellett. exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. Na. Accio! Vagyis, hogy de. Jó. Nicely done. Be sharp. Befejezem, hogy megpróbálom el csak kezdeni. Öreg! Ó, tudok célozni. De most meglökött az öreg? Hallott? Takarodj már arrébb. Do not think I will start going easy on you now. Jaj, fogd már be. Accio. Meg az arcoskodó némberek. A perfect score!
Remarkable. Hát én vagyok a menő. Ennyi. Állat. Mondjuk ott bekulladottam, hogy le fog esni az első Let golyócskám. us make this a bit more interesting, shall we? Jaj, nem már! Nekem elég volt ennyi gyakorlás. Köszönöm. Ugyjál I már! think we are well past interesting at this point. I'll say. De most én kezdek, hogy Chatter, nyertem focus az now, előző, you tehát will need it. rohadtul nem. This round settles it all. Watch this. Hát itt nyilvános csalás történt. Igen. Igen. Mindjárt I eskü. know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. Nem tudom, mikor kéne amúgy elkezdeni, de szerintem... Accio. Very good. Hallod? Here we go. Hiszem, hogy ő le fogja lökni a golyómat, nézd meg. There we go. Saját magát megdicséri, azért nem kis arca van. Én nem értem amúgy, tehát mindig ugyanakkor engedem Quite el. impressive. A kú! Let us see Kicsit this. lök már nekem ott meg a kis golyócskámat. De most hagyjad már! That is how it's done. Le kéne lökni a golyóját. Csak úgy tudjuk megnyerni. Na most figyelj! Not exactly a typical lesson, is it? Not that I mind. Bassza meg! Oh! Az elgondolásom úgy jó volt. Very good, both of you. Well done. De úgy rohadtul döntetlen. Mivel az elsőt én nyertem. Nem? De. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Na, most itt fog Well done arcoskodni. back there. You took the loss in De, stride. hallod? Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Amúgy döntetlen volt. Kezd, eddig is boldogultam. Paraszt. Thank you, Döntetlen but volt, I've been úgyhogy... holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. Spells cast without a wand must be less powerful than those cast with a wand. Nem így gondoltam, hogy fogja No, mondani. not at all. Wizarding magic cast without a wand is just as powerful.
I find wandless magic to be much more instinctive, not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Csalt az öreg. Jaj, nem tudom, mikor írtad, ne haragudj. Most vettem észre. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Revelio if you're so inclined. Hallottátok? Well, you'd be using it Szerintem ez from kint van amúgy valahol. If you would. Vagy itt. Ott van bent valami. Jaj. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to Hát expectation. itt... Well, an outdoor Nyilvános competition csalás wasn't ment itt exactly the mindenkinek a lesson I was szeme expecting, láttára sir. végben. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most. De miről from the battles beszélnek? one has Hát menjenek lost. már a picsába. course, Professor. Döntetlen It was a volt. challenging match. Miss az első Onai tény is nyertem, a always a másodikat ő. fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for Maybe. you. Kíváncsian várom, mi lesz az. Hello there. You're the new Hallod? student, aren't you? Tudom, kit lögdössél. Jaj. Revelio. Na most mi van? Nincs küldetés? Nincs küldetés. Jó, akkor... Kezdjük el felfedezni. De itt valami szürke. Azt írta, hogyha valahol... Aha! Az átmondok. Van Na jó, mindegy. Oda megyünk. Na nézzük. Revelio. Csak a közeli chillingekre fogok oda menni. Olyan volt, mintha láttam volna valamit. Jó, ez már itt föl van fedezve. Ezekkel a tükrökkel még... Tükrökkel? Még mindig nem tudom, hogy csinálni. Hé! De ez mekkora csalás! Amúgy. Revelio. Mit kell csinálni vele? De... Itt hiányzik az alján egy nagy pillangó, amúgy. És azt én azt meg tudom találni? Jaj, csak nem másik. Pillangó. Amúgy itt láttam valahol repülni valami kéket, amikor jöttem erre, hozzáteszem. Revelio. Honnan jöttem? Föntről. Valahogy, ahogy jöttem... Ez a Domini gyerek volt? Pulzált a pálcája. Ott! Láttam. Tudtam, hogy láttam valahol. És ezzel mit csináljak? Melyiket használtam? Ezt! Gyere csak! Hol volt? Valahol itt. Mi van? Etévedtem! Ott van. És most mi van? Mekkora menők vagyunk már. Revelio. Jó, mondjuk amúgy, hogyha jövök és nem veszem észre, hogy ott röpül, akkor most nem tudtam volna, hogy ott van. Na, az étőt rendesen.
nem voltam még szerint. Ott van egy láda. Most meg balról jött. Szerintem itt van amúgy. Itt voltunk már? Revelio. Mi? Mi? Mindig máshonnan jön a hang, mint amerre nézek. Na mindegy. Ott! Ez ilyen ide? Igen. Ott! Úgy nem? Igazán. Ott volt valami furcsaság történt. Állj! Itt nincsenek, nem egy jót nyomtam. Térképezni akartam. Hol vagyok? Nem, az messze van. Most azt nem tudom levenni? Na, azért. Hey, de most... Aj, nem áll. Most levettem a nézéről is a jelölést. Küldiről. Hát rohadt úgy tűnik. Revelio. Hú, nem igazán. Amúgy ezen próbáltam ki, most már emlékszem. Hello. És akkor nem működött. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Ne haragudj meg. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some Igen, kind. de eddig ez nem volt. Most But I'm not azért sure what to do tudtam next. azt a tükröt, mert hogy bejött ez a mellékküldi. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. If I have the time, I may Yeah. look. Could be intriguing. Na figyeld, I've mekkora been király racking my leszek. brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do Menj come and arrébb. find me if you Lumos. stumble on something illuminating. That spot És must amúgy be a különben... clue. I should look around in case it's nearby. Hát, egy olyan szobrot kell keresni. Oh. Ilyen kis gömböcös. Ja, várjunk. Ja, de most... Ja, hogy itt meg is tanít. This Aha. looks like the location from the Itt van. painting. What could be so special about it? A pocakos bácsi. Revelio. Ott. Lumos. De ez jó amúgy, hogy kéken Let's get you back to your világít. frame, little moth. Biztos, hogy büdös életben nem venném észre amúgy. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. De amúgy különben már használ. Láttam a jelet, hogy amúgy baromi ijesztő. Your pocket would be... Akkor... Hol vagy, Csajci? Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? Vagy ügyes vagyok. Jaj. I'm afraid I can't tell you, Lenora. Surely you jest. Nem You viccelek. should have worked it out on your own. You have nerve.
Especially since I'm the one who told you about Amúgy it in már the én first megoldottam place. egyet, de ne foglalkozz vele. Imagine solving a riddle that I mentioned and then not telling me the answer. Miatt kaptuk valamit, csak én pedig röhögcsélek magamba. Hogy osztja? Hol vagy? Na mindegy. Jaj. Ruha volt? Nem? Mit kaptam? Nem vettem észre. Vagy hát nem. De, ez volt az, nem? Igazából eddig. Még ez a legjobb így, hogy rajtunk van a kabát, de... Jaj. Szerintem valami főküldénk van már, de nem azt szeretném csinálni, hanem... Pálca markolat. Ezeket a... Oh dear, I shall get in trouble for this. Itt is van ilyen. Revelio. Ezek úgy gyanúsak, de ezek viszont nem világítanak. Is everything Bobby. all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. Könyvtárban nem voltunk. Ez csodálatos. Most... Mi az, hogy ez csodálatos? That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it Azt that hittem, hogy way. nem mindegy. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Úgy éreztem, hogy neki most nem lehet Amit told beszólni. Madame Scribner Eddig they se were az volt my books akkor. flying around. So she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Persze. Why did Army tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. I suppose I could help, if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Ja, nézzük. Aha, minden mellé küldít, akkor így. Jaj. Mutat, hogy... Jaj, megvakultam. I'm going to have to use Accio. Ez az egyik. Got it. Only 4 more to go. Na nézzük, mik vannak itt. Ott valami kéklik. Black Professor javasol... Mi? Aha. Adjad már. Ó, nem tudom, lehet, hogy sok mindenkinek kedvence ez a Hogwarts. Hogy itt... Nem tudom igazából mi a célja azzal, amit csinál, de nekem nem nyerte el a tetszésem. Ott egy láda. Na. Ide nem tudom ide húzni. Lumos. Akkor kell valami fagyasztó. Hogy itt lehűtsem, gondolom. Revelio. Jesszusom. Fúj, de undi, olyan, mint hogyha bőr lenne rajta. Miért hallom ezt a kígyós hangos... Itt egy... Ha! What are you up to now? Hip-hop hely.
Jaj! Nem. This must be Nyugodj Cressida's diary. Oh. I'd want this back too if I were her. Nem, páros. Micsoda csapás ez a fiú? Ki ez, Geret? Meg kell jegyezni ezeket a neveket? Nem tudom. Sár professzor, gondolom. Vele is lesz óránk. Ó, tehát ő is ilyen nyali fali. Elég sok ilyen utalás van rá, hogy itt eléred, amit szeretnél, hogyha van valakid. Amúgy. Húspástétom. Na! Revelio. Valahol itt chillingel valami. Accio. Nem tudom áthúzni. Nem tudom, hol susmorok. Nem tudok itt fölmenni? De ott a lépcső. Ui. Na, valahol van egy lap. Legyen itt. Jaj! Elnyomtam! Akartam nézni, hogy mit ír. Ez lent volt? Ott is van egy ilyen tükör. Gyere csak! Na, még csak 3-at szedtünk amúgy össze, itt annyit nézelődök. My friends and I lose track of the time whenever we're at free. Itt a túloldalon látok egyet. Ó, király. Volt? Ez nem az volt. Valahol kell még lennie egynek, de eskü nem látom. Revelio. Valami itt chillingel még. De basszus! De lent van. De az volt a... Most már nem chillingel. Ott egy tükör. Meg egy láda. 57 dodó. Lumos. Ó, ennél volt a papírus. Menjél innen, menjél. Valahol. Revelio. De hol? Ott! Hát, Lumos. én fönt kerestem. Ne, ez gyors visszavisszük. Hú, amúgy én ezt látom, hogy ezzel valami iszonyat, hogy mennyit el lehetne. Gondolom nagyon-nagyon sok. Wow! Ja, ez is tűnik a tükör. Revelio. Lehet fotyok vagyok, de nekem ez csak most tűnt föl. Na, lent láttam még 2 könyvet, de az egyik az amúgy... Jaj, de nehéz ezeken a lépcsőkön lemenni. Ott! That's the last book. Now to take them back to Cressida. Jó, mert ugye ott volt még egy könyv mögött. Revelio. Nála. Jó, a többi szerintem már olyan helyen van, amit nem érek el. Itt is van. Hello, Cressida. Megtartom I collected őket. your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Adjál pénzt. Én pedig... Unless you want your classmates to know how you really feel about them, you might reward me for my time. Oh, you're not at all who I thought you to be.
Nem vicceltem. Adjál fizetséget. Based upon your diary, you seem terribly judgmental. Fine. I shall pay you. But you cannot begin to imagine what I shall be Nem writing about érdekel. you next. Should never have trusted them. Madaras. 300 pénz? Hát megérte pénzt kérni. Hát ne vicceljünk már, nem dolgozunk. Hey! Nem kell szemüveg, de az köszi. Ez mi ez a kesztyű? Fúj, de ronda. Ez viszont ezt tetszik. Még a textúrája nem tetszett. Mindegy, hát csak fog adni jó cuccot is. Itt nincs is semmi, az miért? Ezeket mind vissza tudjuk olvasni. Szerintem megmegyünk a mellékküldikkel. Aha. Jó, itt amúgy... Hát lentre nem akarok most menni. Ja, de hogy ez is ilyen nagyon össze-vissza. Ja, amúgy ezt tudom, már bejelöltem az előbb is, de... gyűjteményeket nem nézegetjük. Jó, go! Revelio. Mindenhol kell... Ó, azt a szobrot, azt... Olyat megcsináltunk egyet. Hol van? Itt? Ott. Ez. Ja, de... A szobornak a... Majd legközelebb nem. Biztos mindenki látta. Ott egy összetörött... Revelio. Tehát ott volt a jel, hogy hogyan lehet amúgy azt. Ott volt a kis toll jel rajta. Pifa! Nem állok meg macskát is. Hé, itt van egy... You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Ja, hogy ő beszél. Szerintem. Ja, hogy itt a küldetés. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Mi? Oh, Pifás kép. excuse, Deke. Hát ez lelépett. There you are. Itt! A szemöldökét nem tudom, hogy van-e lehetőség, nagyon remélem. They did, Professor. Kosztumizálásra, mert át szeretném rakni egy világosabbra mégis, mert egy Seems kicsit Professor fura Fig taught you quite játékba. a bit during your brief detour near... What was it you said? Some ruins? Így I'd viszont csak wager there's a good rákérdez. deal more to your travels here than what you've Igen, told me. többről van szó. Isn't there? Mi? Nem lehet beköpni! Igen, amit elmondott nekem, professzor, de nem, professzor. Mi? De most mind a kettő az, hogy nem mondom el, nem? Nothing more, Professor. I Uh-huh. see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. De ez most mi? Jöhetnek az extra feladatok. De mi az, hogy még több munka? Ez, jó, ez fasság. Professor Ronan did mention something about Nem that. akarok ilyet In válaszolni. fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Nyilván minél Hogsmeade I többet mentioned akarok earlier, tudni. we've arranged to replace the supplies lost on your way here
including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asks that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Több időt töltök velük. Nekem... Kinek ki, de nekem Sebastian volt a szimpatikus. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Go! Revelio. Na hát, jaj. Ja, az egy láda, de az a túloldalon van. Igen, meg... Aha. Jó. De itt hallottam csilingelést. Hey! Basszus, ahol följöttem, ott volt. Revelio. Atca! Te a csészával ez a most... Mi? Jaj. De most... Én nem látok olyan csészét. Na mindegy. Nincs valami... loot erre? Ez kell valami... köszönöm szépen. Kinyitó varázslat. Van valami kint. Ja? Revelio. Jó. There you are. Ah! You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Itt volt kint egy összetörött szobor, azt makes a mondtam broken is. object good as new in the blink of an eye. Majd tuti kapunk érte valamit. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. Mehet. I'll start on the task right away, Professor.
Igen. This is the right area. Hopp! Got it. Amúgy pont erre a... De most nem ide kellett jönni? Mi van? Nem figyeltem, mert a papírra koncentráltam, hogy összeszedjem. A flying page must be around here somewhere. Ja, ugye a lapokat kell először. Jó, nem figyeltem akkor tényleg. Revelio. Brilliant. Amúgy tehát Omini a pálca segítségével simply because you közlekedik? had one victory over Sallow. He never backs down from a fight. A pálca segítségével közlekedik? Hova megy? Eltűnt. Ja, miért? Mehetek vissza? Jó. Oké. I trust the preliminary tasks. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us nem give sok the művajt old ismerek, mending de jó. charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, Elő a your wand pálcát is a azonnal. conduit of your magic. Oké. Pervers bácsi. Na! Jó. Ja, hogy aha, be is rakta nekem rögtön. Ja. That's it. Very good. Na, mehetek If you a would like szobrot to practice összerakni? mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Jaj. Nagyon fáj szegény szobornak. Oké. Aha. Ott... Az mi ott a... Az egy bagoly. Á, nem tudom. Na, lássuk. Mit kaptunk? Ja, tuti, hogy a vizét miatt jelzi a... pálcamarkolat. Ez mi? Á. Aha. Jó, abból azért sokkal kevesebb van. Roxmorts. Ott kapom meg a pásztámat, nem? Sebastiannal kell talcsizni. Oké. Revelio. Azért Sebastiannal csak egy házba tartozunk. Nyilván őt választom amúgy. Ott van egy rohadt nagy láda. Nézzük csak meg. El van nagyon dugva, vagy? Interakció. Oh. Wow! Nem jöttem! Hoppá, ott volt egy mellékküldi. Ide kaptunk valami jobb cuccot. Annyira köszönöm, hogy van ez az áldás itt, hogy át tudom rakni. Amilyenre én szeretném. Na, és láttam valahol egy... itt. Akkor lehet, hogy Sebastian várni fog egy kicsikét. Oda. Mi volt? Amúgy itt leír mindent. Köpködőkövek. Mi van? Nem zártam be magam, remélem. Revelio. Na, go. Solving a riddle that I mentioned, Yeah. and then not telling me the answer. Azért ezeknél az ajtóknál van töltés. Jó, akkor ez bent van. Revelio. Aha.
Hogwarts survives the reign of this feltűnő headmaster. volt ez itt. I think we should have a blue carpet chart. Minden tudó. Fiatal álva varázslót. Igen. Au. Jó. Itt fent is van valami. Nem. Ott egy tükör. Na jó, nem. Majd ha útba esik. Revelio. Jaj, ott van az a hülye. Majd ha valami útba esik majd akkor... Mi a pici? That's so cute. Are you alright? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. Everyone hates you. Why? Because Hogwarts is full Nem of sajnálom, bullies lehet, and hogy tök spoil jogosan sports. utálják. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Nem hangzik valami túl jól. I haven't much interest in a game that sprays you with odors. Only if you lose, which I never do. Or at least, not often. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Sounds as if you caused the smelly situation and they responded accordingly. I didn't make the rules. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Lepröcsköltetem vele az arcába. Meglátjuk, mennyire tetszik neki. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my tehát azért annyira gobstones mégsem vagy ügyes, got up meg there leleményes. Na mindegy. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. Mert látta, hogy nem érdemes. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of Na, my majd tőle is gobstones, kérünk egy kis, do come and see me again. pénzt. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Jaj. Revelio. Na lássuk. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's Magas gobstones. helyen. Hoppá. Ott nézzétek. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Revelio. Nem igazán értem, hogy... Pad. Egy kicsit... Fura ezt a kígyósziszegést. Vagy mit? Hoppá! Bocsánat! Igen, rohadt sokszor reveliózok, tudom. Na várjunk. Most még följebb? Itt van valahol egy... Az is fönt van. Revelio. Na, itt akkor tuti nem voltam még. De most nem értem, most mind a kettő följebb van. Nagyon úgy tűnik. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Arra van valami. How nice to see you, my young de friend. Nem tudtam, hogy kiköszön. De ez viszont ezen a szinten van. Ott. Hopp!
Megvagy. Wow, itt egy ilyen ajtócska. Mi? Hát kösz! Kösz! Már 1000 éve rájöttem. Na. 2 meg 0, 1, 2, 3. Akkor kell a 4, tehát a kígyó fölött a bagoly. Az. A 3-as kell. Oké, jó. Az. És amúgy... Ez csak valami példa itt mögöttem? Yes. Revelio. Itt van egy papírusz. Ott. Wow! Az csak ide. Személyszikáról tanulnak, vagy sem holdborjakat? Az mi? Na várjunk, de hát én láttam a izét. De nem emlékszem. Wow! Azonnal? Mennyivel jobb? Egyel! Hát... Hát túlozták el, a szemüveget viszont annál inkább. Jó, köszönöm szépen. Na, van-e itt még valami az ajtónkon kívül? Jaj, beakadtam már megint a padba. Ja, nem kinyitni akarom. Na, kell egy... 0, 1, 2, 3... 5-ös. 1, 2, 3, 4, 5. 5 meg 6, 11, tehát kell a 4-es. Az a bagoly voltam. Aha. Az alsó mi? 5. Az a... Az. Ez. Yes! Jó, egy. Revelio. Itt nincs semmi más. Az ott valami textúra bug? Vagy itt van valami? Aha, jó, ott nincs ott semmi. Szerintem. Igen. Elég egyszerű amúgy, hogyha egyszer rájössz. Aha. Jó. Lakóhely. De ezek a fura kesztyűk, de mi van ott? Ne! 7-es! Ó, ja, látom. Na! Életerő 300, azt látjátok. Mellette van a védelem, az most nekem 13-as, és az mellett van egy olyan, hogy támadás, az nekem most 12-es. Ez a kesztyű a támadásra adna plusz 8 pontot, de a többi látszik, hogy... Ja, jó. Hogy 7-estől. Amúgy... Elnézést, de itt ez... Haló? Tehát totál be van telve. Jaj, nem húztam át a halacskát. Na mindegy. Aha, na ez a támadásra ad nekem 4-et, az most 16-os lesz. De kérem vissza ezt. Jó. Aztán... Hát ez nagyon csúnya ez a kalap. Oké. Jó. Aha, igen, így.
Ja, jó. Közelebbről is csúnya. Ja, igen, itt valami. Na! De itt még valami még mindig chillingen amúgy. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Jaj! Ez a láda, amely bámul. Ez a nem tudom, hogy mit kell gondolom. El kellene tűnni a szem elől. Hát ez a valami, nem tudom. Revelio. Hol chillingel? Szerintem lent. No! De mielőtt ezen a réten találjuk, most ezt viszont lestoppolom. Srácok, mindjárt visszajövök.